a Wirtschaft dilettánsok. Még személyzet sincs. Angliában sokan laknak csak úgy panzióban. Helyes. Maxwell panzió. Talán az elmeosztályról szökött ki. Nem tudom. Azt mondja, nem tudja, hogy író vagyok? Ez ki fog örülni a játékból, hogy az író vagyok. Aki megíró, nem vagyok író. Játék részét amúgy szeretem, és nagyon izgatott a feladat, hogy ezt hogyan lehet összerakni, ezért vállaltam el a munkát. Beszéljük át a karaktereket, meg ezt a családi sztorit, ami mögötte van, és nem is olyan egyszerű. Feltételezett tettes, sötét felöltött, világos sálat és puha kalapot viselt. Teljesen mindegy, hogy kedvelem-e a vendégeimet, vagy nem kedvelem. Ki a gyilkos? Szerintem én! Figyeltem őket, hogy vajon ők olvasás közben tudják-e, hogy ki a gyilkos, és abszolút nézőként viselkedtek, tehát ugyanúgy izgultak, mint reméljük a színház néző is. Nagyon-nagyon nehéz memó. Tehát úgy megcsinálj, hogy egy hiteles maradjon, senki ne bukjon le, mindent megértsünk, következzenek a figurákból, a feszültség olyan szinten marad, hogy nagyon-nagyon-nagyon sok szintje van ennek. Olyan múltbéli sérelmek, fájdalmak, családi tragédiák vannak, ami miatt a szerepek elég mélyek és elég tartalmasak, hogy a krimin felül is munkát adjon a színésznek, vagy feladatot, kihívást. Én nézegettem a Horációt, hogy aki ilyen ilyeneket csinál, néztem a Kalambót, aki meg ezt csinálja, és... Valaki önök közül veszélyben van. Halálos veszélyben. Nekem meg kell tudnom, hogy ki az. Mr. Ren, Miss... Készen. Az jó, hogy megérd az ovatokra. A feleségem... Egy perc múlva itt lesz. Nem sürgős, még fel akarok melegedni egy kicsit. Karakter is, amennyit tudok róla, hogy ez egy férfias nő. Ilyet még nem játszottam sose, tehát általában mindig a női esélynemet kellett megmutatni a színpadon, úgyhogy nekem ez egy újabb kihívás lesz majd most. Én még nem tudom, hogy ki a gyilkos. Számomra az a legizgalmasabb, egyrészt mivel tényleg nem játszottam még ilyen darabba, hogy itt mindenki gyanús, tényleg. Tehát, hogy itt megjelennek a szereplők sorba a színen, és mindenki lehet gyilkos, és mindenkire rá lehet húzni ezt. Paraicini! Itt vagyok, drága felügyelő. Mivel szolgálok? A Gulfi elveszítette a sínlétszeit, és most azt sem tudja, hol keres. Én azt találcsom. Adja felébe, ne keresesem. Váratlan vendég, aki senki se hívott, senki se várt, egy utas, aki felbukkan a semmiből, ahogy váratlan. Robban drámai, mint nem gondolják? Amit törünk, javítunk. Igen, egy picit az elején hoztam. Aki beül, az rendkívül izgalommal várja, hogy ki a gyilkos. Lehet ez az ember, vagy az az ember, de határozottan még nem vagyok biztos benne, és nem is akarok kijelenteni semmit, mert biztos, hogy rákontrázna a vége a történetnek, mert eddig így tekerődnek a sztorik, és azt gondolom, hogy még sűrűbb lesz ezután. Úgyhogy fogalmam is, hogy ki a gyilkos, hogy őszinte legyek, de azt gondolom, hogy talán.